vítam všetkých prítomných kolegov, našich žiakov a ich rodičov na otváracom koncerte 24. ročníka Štúrovských hudobných dní. Je pre nás veľkou cťou, že naše pozvanie prijali milí hostia, medzi nimi doktorka Kornélia Slabáková, zástupkyňa primátora mesta Štúrovo. Je tu medzi nami magistra Michaela Pajkotová, vedúca oddelenia sociálnych vecí, kultúry a školstva. A zo školského úradu magistra Edita Hakkeová. Vítam medzi nami aj pracovníkov Mestského úradu, poslancov Mestského zastupiteľstva, ako aj riaditeľov, vedúcich pracovníkov mestských inštitúcií, škôl, civilných organizácií. Už z našich plagátov ste sa mohli dozvedieť, že je dnešné podujatie netradičné z toho aspektu, že je organickou súčasťou festivalu Franza Schuberta s názvom Schubert Fest s cieľom vzdať chôd hudobnému velikánovi. Dnešný koncert predstavuje rozmanitú ponuku ukážok z tvorby Schuberta, klavírnu, komornú i piesňovú. Umelecká interpretácia jeho skladieb pozvanými umelcami, domácimi i zahraničnými profesionálmi je zárukou krásneho umeleckého zážitku. Schubert napriek svojmu krátkemu životu, žil len 31 rokov, zanechal veľké a neuveriteľne cenné dielo, vyše 1500 skladieb, medzi nimi piesňové cykly, sonáty, symfónie, Sláčikové kvartetá, dokonca aj opery. Pre mnohých z vás je známy fakt, že Schubert istý čas v roku 1818 a 1824 pôsobil v našom regióne v blízkom mestečku Želiezovce ako domáci učiteľ hudby u grófa Jána Esterházyho. Samozrejme aj tu komponoval, dokonca vplyvala na ňo hudba tohto regiónu, ľudové piesne i cigánska hudba. 26 jeho diel, medzi nimi aj významné, vznikli v tomto prostredí. Kto má možnosť navštíviť Schubertovo múzeum v Želiezovciach, nám dá iste za pravdu, že múzeum disponuje bohatou a vzácnou zbierkou aj v európskom meradle. Szép jó napot kívánok minden kedves jelenlévőnek! Szeretettel köszöntöm Önöket a Párkányi 24. zenei napok nyitó hangversenyén. Külön tisztelettel üdvözlöm kedves vendégeinket, a városhivatal dolgozóit, városiskoláinak, civil szervezeteinek, egyéb intézményeinek vezetőit. Mint a plakátokról értesülhettek, a mai koncert rendhagyó abból a szempontból, hogy szervesen illeszkedik az idei Schubert Fest koncert sorozatába, hiszen előadó művészeink Pozsonyból és Budapestről Franz Schubert, a dalok művésze életművéből adnak ízelítőt, mint egy lehetőséget nyújtva a zenei élmény mellett az emlékezésre is. Művészeink darabjaira művészi interpretációjával alkalmat adnak arra, hogy megemlékezzünk erről az európai rangú zeneszerzőről, aki rövid, de annál termékenyebb élete során mindössze 31 évet élt, több mint 1500 művel ajándékozta meg az utókort, a dalok mellett szimfóniákkal, szonátákkal, vonósnégyesekkel, sőt operákkal is. Igaz, életében nem volt része komoly elismerésben, de ma már sejtjük, ha mindenható hosszabb élettel ajándékozza meg, a valaha élt legnagyobb zeneszerzők között ünnepelhetnénk személyét. Mindenképpen egyetérthetünk egyik barátja méltatásával, aki a következőképpen fogalmazott. Ő volt az, aki dalra fakasztotta a költészetet és szóra bírta a zenét. Gondolom, sokan ismernek Önök közül egy életrajzi adatot Schubertről, amely helyi vonatkozású, hiszen élete során a szomszéd Zselízen is tevékenykedett, mint az Esterházy család zenetanára. 1814-ben és 1824-ben két ízben is. Azt is tudnunk kell, 26 művet, köztük jelentőseket is itt komponált, és abban a kastély közeli Bagyos házban lakott, amely ma Schubert múzeumként működik egy csodás, európai viszonylatban is gazdag gyűjteménnyel.
Mielőtt belevágnánk a hangverseny érdemi részébe, engedjék meg, hogy felkérjem Szlabáková Kornéliát, városunk alpolgármesterasszonyát, hivatalosan is nyissa meg a 24. zenei napokat. Teraz by som poprosil pani viceprimátorku, aby aj oficiálne otvorila 24. ročník hudobných dní. S radosťou ďakujem veľmi pekne. Milý pán riaditeľ, milý kolektív základnej umeleckej školy Ferenca Lista v Štúrove, milí hostia. Dovolte mi, aby som vás veľmi srdečne pozdravila v mene svojom a rovnako v mene nášho mesta Štúrovo. Po roku sa opäť stretávame, spojila nás hudba, združila nás hudba, keď sa začínajú štúrovské hudobné dni už po 24. krát. V začiatkoch si organizátori možno ani nemysleli, akú silnú tradíciu začínajú, akú silnú tradíciu zakladajú. Toto je sila hudby, toto je moc hudby. Ale nie je to len o moci hudby, je to aj o obrovskom oddaní a sa hudbe a obrovskom úsilí. A preto dovolte, aby som z tohto miesta poďakovala všetkým tým, ktorí sa pričinili o to, aby sa táto krásna tradícia niesla ďalej a ďalej po rokoch a želám organizátorom týchto dní, aby ešte veľmi dlho bola nesená táto krásna tradícia do budúcnosti. S radosťou teda otváram 24. štúrovské hudobné dni. Účinkujúcim želám úspešné vystúpenie a všetkým vám príjemné počúvanie, pekný umelecký zážitok, krásny piatkový podvečer a celý víkend. Ďakujem. Kedves igazgató úr, kedves kollektíva és kedves vendégek, szeretettel köszöntök mindenkit saját magam nevében és szintén a városunk nevében is. Egy év után ismét a zene összekötött minket, és már 24. zenei napok kezdődnek Párkányban. Annak idején a szervezők talán nem is gondolták, hogy milyen erős hagyományt alapították. Hát igen, ez a zene ereje. Ezért engedjék meg nekem, hogy ezennel nagyon-nagyon szeretettel megköszönjem mindenkinek, aki hozzájárult ezekhez a napokhoz, és hogy azt kívánjam, hogy még továbbra is szépen menjen ez a szép tradíció. Tehát örömmel megnyitom a 24. Párkányi zenei napokat. Közreműködőknek sok sikert kívánok, önöknek viszont kellemes hallgatás, kellemes zenei élményt, szép pénteki délután és egész hétvégét. Köszönöm szépen! A keďže ja dneska muzicírovať nebudem, ale veľmi rád účinkujem, ešte minútku budem pokračovať. Predstavím vám prvých interpretov. Úvodom dnešného koncertu zaznejú Schubertove piesne v podaní speváčky Angeliky Cabán z Maďarskej republiky. Na klavíri spolu účinkuje Istl Fodor Barbara. Dovolte mi v krátkosti predstaviť umelkyne. Angelika Cabán po získaní umeleckého diplomu v Debrecíne pravidelne vystupuje s orchestrom národných filharmonikov pod taktovkou Zoltána Kočiša, Zsolta Hamara, ako aj na koncertoch budapeštianskych sláčikárov. Jej repertoár tvoria najmä piesne, solový a komorný spev. Okrem interpretačnej umeleckej činnosti sa venuje aj hudobnej pedagogike. Od roku 2015 je pedagógom, súčasne aj zástupkyňou riaditeľa hudobnej školy Ferenca Farkaša v Budapešti. Istl Fodor Barbara, diplomovaná hudobná pedagogička, študovala na Pedagogickej fakulte Vysokej školy muzických umení Ferenca Lista v Győri. Aj ona sa venuje koncertnej činnosti, jej obľúbeným žánrom je komorné muzicírovanie. V súčasnosti ona je riaditeľkou hudobnej školy Ferenca Farkaša v Budapesti. Hangversenyünk bevezetőjében Schubert dalok csendülnek fel Cabán Angelika előadásában, zongorán közreműködik Istl Fodor Barbara. Ha megengedik, néhány mondatban bemutatnám előadóinkat. Az énekművész diplomával rendelkező Cabán Angelika rendszeresen fellép, többek között a Nemzeti Filharmonikus Zenekarral, Kocsis Zoltán és Hamar Zsolt vezénylete alatt is, az Erkel Ferenc Kamarazenekar és a budapesti vonósok hangversenyein is. Repertoárját elsősorban
A dal és az oratórikus műfaj, valamint a kamarazene tölti ki. Angelika a zenepedagógiával sem szakított, 2015-től a budapesti Farkas Ferenc Zeneiskola tanára és igazgató helyettese. A zongoratanár kamaraművészi diplomával rendelkező Isztur Fodor Barbara kedvelt műfaja szintén a kamarazenélés. Pedagógusként a főváros neves zeneiskoláiban tanított, növendékei közül sokan választották a zenei pályát. A zenélés és a zongoratanári működés mellett vállalta, hogy 2014-től a budapesti említett Farkas Ferenc Zeneiskola igazgatója is. Következzék tehát 4 Schubert-dal vendégművészeink előadásában. Kellemes kikapcsolódást kívánok mindnyájuknak!
prítomní. V ďalšej časti nášho koncertu môžeme privítať na javisku umelcov z Bratislavy. Hustista Štefan Jureš je od roku 1986 pedagogicky činný na konzervatóriu v Bratislave. Od roku 2013 je členom komorného telesa Orchester der Schönen Künste vo Viedni. Okrem koncertnej činnosti ako solista sa snaží aj o obohatenie odborných vedomostí pedagógov základných umeleckých škôl, študentov konzervatórií a vysokých škôl rôznymi seminármi, workshopmi, otvorenými hodinami a metodickými stretnutiami. Je tiež umeleckým riaditeľom festivalu Schubert Fest, zakladateľom spoločnosti Franza Schuberta a organizátorom mnohých ďalších hudobných projektov. Monika Mockovčáková, klaviristka, študovala na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Doktorátske štúdium si doplnila v Spojených štátoch amerických na Westchester University v Pensylvánii. Zúčastnila sa mnohých slovenských i zahraničných klavírnych súťaží, z ktorých by som vyzdvihol Washington International Artist Competition, kde získala 2. miesto a zároveň i ocenenie za najlepšiu interpretáciu diela klasicizmu a taktiež cenu publika. Ako solistka alebo komorná hráčka koncertovala okrem Ameriky v mnohých európskych štátoch, nahrávala pre slovenský, český a švajčiarsky rozhlas. Pôsobila pedagogicky vo Švajčiarsku, viedla kurzy klavírnej hry v Českej republike, kurzy komornej hry vo Francúzsku. Tisztelt jelenlévők, hangversenyünk következő részében pozsonyi művészeket köszönhetünk a színpadon. A hegedűművész és tanár Göpös István a Pozsonyi Állami Konzervatórium pedagógusa immár 1986 óta. 2013-tól az Orchester der Schönen Künste Bécsi Kamara Együttes tagja. Koncerttevékenysége mellett a művészeti alapiskolák pedagógusainak továbbképzését, workshopok, szakmai szemináriumok szervezését is vállalja. A mai hangversenyünk kapcsán nem kerülhetem meg, hogy elmondjam, ő a Schubert Fest művészi igazgatója, valamint a Franz Schubert Társaság alapítója. Pedagógiai és művészi szervezőmunkásságával, koncerttevékenységével nagyban hozzájárul a hazai ifjúság kulturális életének élénkítéséhez, miközben zenepedagógusaink továbbképzési lehetőségeit is gazdagítja. A szólistaként és kamarazenészként is tevékenykedő Monika Mockovcsáková tanulmányait a Pozsonyi Zeneművészeti Főiskolán végezte, doktoranduszi tanulmányait az Amerikai Egyesült Államokban egészítette ki. Eddigi pályafutása során nagyon sok hazai és külhoni versenyen megmérettette magát. Közülük kiemelnék egy 2007-es eredményt, amikor a Washington International Artist Competition zongoraverseny második díját nyerte meg a közönségdíjjal és a klasszicista mű legjobb előadója díjjal együtt. Európa legtöbb országában koncertezett már, a szlovák, a cseh és a svájci rádiónak is feljátszott. A két művész előadásában csendüljön most fel Schubert Hámor rondó műve.
záverečnej časti nášho koncertu sa k speváčke a klaviristke z Budapešti pridá aj mladý klarinetista Mózes Nagy. Pochádza z hudobníckej rodiny, umelecký diplom získal na Hudobnej akadémii Ferenca Liszta. V súčasnosti si doplňa vzdelanie pedagogického smeru. Disponuje pozoruhodnými výsledkami z rôznych súťaží, z ktorých by som spomenul celoštátnu klarinetovú súťaž Jánoša Richtera, kde dvakrát za sebou v roku 2007 a 2010 mu bolo udelené prvé miesto. Jeho obľúbeným žánrom je interpretácia sólových klarinétových skladieb. Hangversenyünk befejező részében az énekeshez és zongoristához Budapestről egy ifjú klarinétművész Nagy Mózes is csatlakozik. Zenés családsarjaként a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemen szerezte meg előadóművészi, majd hangszerművészi diplomáját. Jelenleg a tanári szakák hallgatója. Szeretném megemlíteni, hogy 2007-ben és 2010-ben első helyezést ért el Nagy Mózes a győri Richter János országos klarinétversenyen. 2014-ben pedig a Debreceni országos klarinétverseny első helyezettje lett. Kedvenc tevékenységi területe napjainkban a szólóklarinét, szólódarabok interpretálása. Következzék Schubert Der Hirt auf dem Felsenműve, koncertünk zárószáma.
tapsot, és most megkérném a szereplőket, hogy fáradjanak fel a színpadra. Ďakujeme vám za potlesk a teraz poprosím účinkujúcich, aby sa postavili alebo dostavili na javisko. Vážení vystupujúci, ja by som vám chcel poďakovať v mene celého obecenstva za ten krásny zážitok. Szeretném megköszönni ezt a csodálatos élményt, amelyet ma itt nyújtottak nekünk, és azt hiszem, hogy aki csak kicsit szerette Schubertet, az most nagyon szereti, még jobban szereti, mert tényleg csodálatosak ezek a dalok és ezek a darabok, úgyhogy a tapsok pedig magukért beszéltek. Hogy fogadják szeretettel ezt a csokorvétának nevezhető szál virágot, és egy kis figyelmességet, ha jelképesen is szimbolicky od nás príjmite květky typku a malú pozornosť. Ešte jedna záležitosť. Rád by som vás pozval na náš zajtrajší gála koncert v Kultúrnom dome o 18. hodine. Nagy szeretettel várunk mindenkit a holnapi gálaka hangversenyre a Kultúrházban, mely 18 órai kezdettel kezdődik. Ott is gazdag program vár ránk, hiszen az est nagy részét az Újvári Operett Quintet fogja. Szóval nagy részében ők fogják nyújtani a zenei élményt, persze a baráti iskolákból is jönnek föllépői. És szeretettel várjuk önököt is, kedves vendégek, egy kis frissítőre, recepcióra, mely minden bizonnyal elkészült ott az ajtó mögött, úgyhogy a művészeket egyaránt, a každý z vás pozývame na našu skromnú recepciu a ešte raz ďakujeme. Ešte jeden